Látom a fényt. Nagyon jó. Milyen színű a fény, kicsim, amit látsz? Sárga és fehér. Az Jézus és Isteni. Hú, most ilyen vulkánokat látok. Juli néni. Kitör? Nem tör? Milyen? Folyik? Forranak. Engedd be a fényt a testedbe, kicsim. Engedd, hogy be... Ne engedd, hogy uraljon. Ne engedd, hogy átvegye az irányítást. Most jön felém az a szorgos ember. Jön felém az a vulkán, az a szorgos ember. Ja. Exercise.